Samsara basana mora kabhe tu chahabe. Samsara basana mora kabhe tu chahabe. Samsara basana mora kabhe tu chahabe. Samsara basana mor kabhe tu chahabe. Vishaya chariya kabhe Shuddhabe mana. Shuddhabe mana. Vishaya chariya kabhe Shuddhabe mana. Chariya kabhe Shuddhabe mana. Kabhe hama herabo Shri Vrindavana. Kabhe hama herabo Shri Vrindavana. Kabhe hama herabo Shri Vrindavana. Herabo Shri Vrindavana. Rupa Ragu Natapade Hoy Beyakuti. Rupa Raghunatapade Rupa Raghunatapade Hoy Beyakuti. Rupa Raghunatapade Kabhe hama bujabo se jugala piriti. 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 Rupa Raghunatapade Rahu mora asha. Rupa Raghunatapade Rahu mora asha. Rupa Raghunatapade Rahu mora asha. Raghunatapade Rahu mora asha. Prarthana koro ye sada bolo. Prarthana koro ye sada. Prarthana koro ye sada. Prarthana koro ye sada.
Pratana koro ye sada. Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shrivasari Gaura Bhakta Brinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasari Gaura Bhakta Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasari Gaura Bhakta Brinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasa. Same beat. Ravakta Brinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Bolo Bolo Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 same beat Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Bolo
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Everyone all together, one more time, please. Bolo, bolo. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. All together, bolo bolo. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. One more time, a little louder, please. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Krishna Krishna Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram. Let's go. Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Ram.
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Krishna, Krishna. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Krishna, Krishna Krishna. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Krishna Krishna, Hare Hare. Bolo. Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare. Rama Rama, Hare Hare. Everyone all together, please. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Rama Rama, Hare Jaya. Radha Shama Sundar, Radha Shama Sundar Radhe. Jaya Radha Shama Sundar, Radha Shama Sundar Radhe. Jaya Radhe Shyam, Radhe Shyam, Radhe Shyam, Jaya Radhe Shyam. Jaya Radhe Shyam, Radhe Shyam, Radhe Shyam, Jaya Radhe Shyam.
Haribo, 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 Haribo. Haribo, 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 Haribo. Nitai Gora Haribo, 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 Gora Haribo. Nitai Gora Haribo, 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 Gora Haribo, Haribo, Haribo. Jai Jai Prabhupada, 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 Jai Prabhupada. Jai Jai Prabhupada, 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 Jai Prabhupada. Shri Guru Nitai Gaur Premanande, Hari Hari Bol. Srila Prabhupada ki, Shri Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur Prabhupada ki, Shri Premdata Nityananda Prabhu ki, Shri Prem Purushottam Sachinandana Gaura Hari ki, Bolo Giriraj Maharaj ki, Shri Radhakund Shamakund Giri Govardhana ki, Shri Shri Radha Sham Sundar Ju ki, Shri Nubraja Dhama ki, Shri Chaitanya Charitamrita ki, Gaur Premanande, Hari Hari Bol, Samaveda Bhakta-vrinda ki. All glories to the assembled devotees, all glories to the assembled devotees, all glories to the assembled devotees, all glories to Shri Shri Guru and Gauranga. All glories to Srila Prabhupada. Gauragraganya Gana Gotra Goloruharam Gauranga Gudatama Gopyara Kolpa Briksham Gopala Gada Ratidam Yati Singha Gauram Govinda Deshi Kavaram Satatam Namami Uttama Adama Kichuna Bachila Jachiya Dile Kakola Kahe Premananda Hemona Gauranga Hridoya Dariya Bola. Listen. Bhaja Gauranga, Kaha Gauranga, Laha Gaurangera Namare Bolo. Bhaja Gauranga, Kaha Gauranga, Laha Gaurangera Namare. Jai Jana Gauranga Bhaje Se Hoyamara Pranare. Gauranga Bhaje Se Hoyamara Pranare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Yashaiva Padambuja Bhakti Labhya Prema Bidana Parama Pumarta Tasmai Jagan Mangala Mangalaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste
Chaitanya Chandraya Namo Namaste. Chaitanya Chandraya Namo Namaste. Madgavyarapi Gopala Svikriyat Kripaya Jari Tadaiva Sambhaya Pitva Rishayustat Priya Janaha. Shri Krishna Krishna Chaitanya Sasanatana Rupaka Gopala Raghunathabda Brajabala Bapahimam Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya eva cha Patitanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shrivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So I want to thank everybody for coming today. Szeretném mindenkinek megköszönni, hogy eljöttetek ma. And for the devotees to give me some chance to serve everybody by sharing a little bit of Harikatha. És a baktáknak, akik megengedik, hogy szolgáljak mindenkit azzal, hogy kis harikatát megosztok másokkal. I find that oftentimes after the festival it's a little bit of a kind of sad time, isn't it? Úgy érzem mindig, hogy a fesztivál után kicsit ilyen szomorú idők jönnek. You know, even amongst the non-devotees, the biggest time of suicides is around Christmas and big holiday times. Még azok között is, akik nem bakták, azok között is a legnagyobb az öngyilkosság aránya mondjuk karácsony után, meg ünnepek után. Did you ever think, why did they stop the festival? Why don't we just keep going? Gondoltatok már arra, hogy miért lesz vége a fesztiválnak? Miért nem csak folytatjuk? Would you like that? Szeretnétek ezt? But there's a problem with that. De ezzel valami gond van. Pujaris could explain that. A pujárik el tudják magyarázni, hogy mi a gond. Because you see, if there's always a festival, then the festivals will no longer be special. Mert hogyha mindig ünnep van, akkor az ünnep már nem lesz annyira különleges. We could leave up all the decorations all year long. Fennhagyhatjuk a díszítést egész évben. But then the decorations wouldn't be special. De akkor a díszítés már nem lesz olyan különleges. When we take the decorations down, that's part of the festival. Amikor levesszük a díszítést, az része az ünnepnek. It's our part of the festival. We're looking forward to next year's festival. Az a része az ünnepnek, hogy a következő évi ünnepet elkezdjük várni. Because if there's no longing, if there's no looking forward to something, if there's no feeling of separation, then how can there be Śrīmān Mādhavānanda, a fully enriched union? Hogyha nincs elkülönülés, nincs vágyakozás, nincs az, hogy várjuk a következő ünnepet, akkor hogyan lehetne ez a Śrīmān Mādhavānanda, vagyis a teljesen telített egyesülés?
I first moved to Orissa in 1993. Először 1993-ban költöztem Orisszába. And I'm an English editor, so don't mind. It drives her crazy sometimes. Mi az editor? Az magyarul is editor. Tehát angol editor vagyok, néha ez engem megőrít. When I first moved to Orissa, I noticed that a lot of the devotees would have an expression when they were leaving the room, or leaving it, they'd say, I'm just now coming. Amikor Orisszába költöztem, akkor észrevettem, hogy nagyon sok helyi bakta használja ezt a kifejezést, hogy amikor kimennek a szobából, amikor elmennek tőlem, akkor mondják, hogy mindjárt jövök. And I told them, please excuse me, but that's not proper English. És mondtam neki, hogy bocsánat, de ez nem jó angolul, tehát ez nem így van angolul pontosan. When you leave the room, you say, I'm just now leaving. Hanem úgy van, hogy amikor kimész a szobából, akkor mondod, hogy most megyek el. And they told me, no, you don't understand. És mondták nekem, hogy nem, te nem érted. Because this is our culture. Mert ez a mi kultúránk. We don't like to say goodbye. Mi nem mondjuk, hogy nem búcsúzunk el. Instead of saying, I'm leaving, I'm going to say, I'm just now coming. Ahelyett, hogy azt mondanánk, hogy most megyek, azt mondom, hogy mindjárt jövök vissza. So the festival's not over, it's just now coming. Az ünnepnek nincs vége, hanem csak majd mindjárt jön. And we're just waiting for next year for everyone to come together again. És csak arra várunk, hogy eljöjjön a következő év, amikor mindenkivel újra találkozhatunk és együtt ünnepelhetünk. Organizers here, they gave me some choice what to speak about today. A szervezők választás elé állítottak, hogy miről beszélhetek ma. And I thought I would speak about something from Chaitanya Charitamrita. És arra gondoltam, hogy a Chaitanya Charitamritából szeretnék beszélni. That is appropriate for this time after the festival, I think. De egy olyan dologról, ami megfelelő az ünnep után, ugye erre az időre. And also is connected with Radhastami too. És kapcsolatban van a Radhastamival is. So I want to read something to you from, this is Chaitanya Charitamrita, Adi Lila chapter 8, text 62. Így a Chaitanya Charitamrita Adi Lilájának 8. fejezetéből a 62. verset fogjuk olvasni együtt. In this verse, Srila Krishna-das Kaviraj Goswami is describing the qualities of the great devotee whose name was Pandit Haridas. És ebben a versben Srila Krishna-das Kaviraj Goswami a Haridas Pandit nevű nagy baktának a tulajdonságait írja le. So please repeat after me. Kérlek, ismételjétek. Vaisnavera gunagrahi nagdekai dosha. Vaisnavera gunagrahi nagdekai dosha. Vaisnavera gunagrahi nagdekai dosha. Vaisnavera gunagrahi nagdekai dosha. Kaya mano vakye kore Vaisnava santosha. Kaya mano vakye kore Vaisnava santosha. Others? Vaisnavera gunagrahi nadekai dosha. Kaya mano vakye kore Vaisnava santoshe. Vaisnavera gunagrahi nadekai dosha. Kaya mano vakye kore Vaisnava santosha. Any Matajis? Vaisnavera gunagrahi nadekai dosha. Kaya mano vakye kore Vaisnava santosha. Vaisnavera of devotees. Gunagrahi
accepting good qualities. Jó tulajdonságaikat elfogadva. Never. Soha. Dekaye, sees. Lát. Dosha, any fault. Bármi hiba. Kaya manavakye, with heart and soul. Szívvel, lélekkel. Kore, does. Tesz. Vaisnava, devotee. Bhakta. Santosha, pacification. So speaking about Pandit Haridas and his qualities, tehát ez a vers Haridas Pandit tulajdonságairól beszél. he always accepted the good qualities of Vaishnavas and never found fault in them. He engaged his heart and soul only to satisfy the Vaishnavas. A Vaisnavákban mindig csak a jó tulajdonságokat látta, és sohasem keresett bennük hibát. Szívvel, lélekkel egyedül azon igyekezett, hogy elégedetté tegye őket. It's a short purport. I'll just read the entire purport in English and she can read it in Hungarian. It is a qualification of a Vaishnava that he is adoshadarshi. He never sees others' faults. Of course, every human being has both good qualities and faults. Therefore it is said, Sajjana gunam icchanti dosham icchanti pamaraha. Everyone has a combination of faults and glories, but a Vaishnav, a sober man, accepts only a man's glories and not his faults. For flies seek sores, whereas honeybees seek honey. Haridas Pandit never found fault with a Vaishnav, but considered only his good qualities. Srila Prabhupád magyarázata. A Vaisnava egyik tulajdonsága az, hogy adósadarsi, azaz soha nem veszi figyelembe mások hibáit. Természetesen minden embernek vannak jó tulajdonságai és hibái is. Ezért azt mondják, Sajjana gunamit csanti, dósamit csanti pámaraha. Mindenkiben hibák és dicsőséges tulajdonságok keverékével találkozunk. Egy Vaisnava, egy józan ember azonban csak a dicső vonásokat látja másokban, hibáikat nem. Hiszen míg a legyek a fekélyes sebeket keresik, addig a méhek méz után kutatnak. Haridas Pandit sohasem látott hibát a Vaisnavákban, csak jó tulajdonságaikat vette figyelembe. So please excuse me, this is a little shout out about our publication called Krisna-tudat Bindu. Elnézést, ez itt a reklám helye. A Krisna-tudat Binduval kapcsolatban. Our last issue was about Radhastami. A legutóbbi kiadvány a Rádasztamiról szólt. And we printed two verses, which we've translated, from the fourth canto of the Padma Purana. És a Padma Purana 4. énekéből nyomtattunk 2 verset. It's chapter 1, text 31 to 32. Okay. 1:30-as és 32-es. And these verses give 5 qualities of a Vaishnav. Ez a vers a Vaisnavának az 5 tulajdonságát mutatja be. Each verse says the same thing at the end of the verse. És mind a 2 versnek ugyanaz van a végén. Vigyayaste cha Vaishnavaha. This, you should know, this is a Vaishnav. Azt mondja, mind a 2 vers utolsó része azt állítja, hogy ez a Vaisnava. So, who is a Vaishnav? Ki a Vaisnava? Veda Shastranu Yakta Ye Tulsivana Palakaha Radhastami Brata Rata Vigyayaste cha Vaishnavaha. Veda Shastranu Rakta Ye. Someone who studies Shastra, who's attached to the Shastra. Aki tanulmányozza és ragaszkodik a sásztrához.
If someone wants to have a discussion with you, but they don't want to quote Shastra, Ha valaki meg akar tárgyalni veled valamit, de nem idézi a szentírásokat, I bow my head to them, but I really don't have time. Thank you very much. akkor lehajtjuk a fejünket tiszteletteljesen előtte, de nincs időnk arra, hogy nagyon vitatkozzunk vele. Because that's a Vaisnav. They're Veda, Shastra, Anurakta. They have this Anurakta, this Anurag, this attachment to Shastra. Mert ez a Vaisnava jellemzője, hogy ragaszkodik a sásztrához. And Tulsi Vana Palakaha, they protect the groves of Tulsi. És megvédik a tulsi kunjokat. It's the second definition of a Vaishnava. Ez a második meghatározása a Vaisnavának. Third definition. A harmadik meghatározás. Radhastami Bratta Rata. They observe the vow of Radhastami. Hogy megünneplik Rádasztami vratát. That's a Vaishnava. Ez a Vaisnava meghatározása. Interesting in these verses, it doesn't mention Janmashtami. Érdekes, ebben a versben nem említi a Janmastamit, Just Radhastami. csak a Rádasztamit. Radhastami Bratta Rata Vigyayasche cha Vaishnava. This is a Vaishnava. Ez egy Vaisnava. But Krishna is also mentioned. De aztán Krisnát is megemlíti azért. Shri Krishna parato ye cha deepam yachchanti shraddhaya. That someone who offers a lamp, a deep, to Krishna. Az a Vaisnava, aki lámpást ajánl Krisnának. And yachanti shraddhaya, they're doing that with faith. És ezt hittel teszi. That's a Vaishnava. Ez a Vaisnava. And the fifth definition of a Vaishnava. A Vaisnava ötödik meghatározása pedig Paranindam na kurvanti vigyayaste cha Vaishnavaha. A Vaishnav is someone, is defined as someone who doesn't criticize others. Vaisnava az, aki nem kritizál másokat. That's a Vaishnav. Ez egy Vaisnava. Like Pandit Haridas. Mint Pandit Haridas. And I have to say that when we're reading this verse, I remember someone close to my heart. És meg kell, hogy mondjam, amikor ezt a verset olvasom, akkor mindig valakire emlékszem, aki nagyon közel áll a szívemhez. Vaishnavera gunagrahi, nadekai dosha. Our Gunagrahi Maharaj, he didn't see fault in the Vaishnavas. Ami Gunagrahi Maharajunka, aki nem látott hibát a Vaisnavákban. And this is the quality of Pandit Haridas. És ez Haridas Pandit tulajdonsága. And Srila Prabhupada says in his purport, this is the qualification of a Vaishnav. És Srila Prabhupada azt mondja a magyarázatban, hogy ez a Vaisnava egyik tulajdonsága. Qualification is a little different word than definition. Az, hogy a Vaisnavának ez egy tulajdonsága, az egy kicsit, vagy képesítése, egy kicsit más, mint a meghatározás. We could translate qualification as adhikar. This is the adhikar, the qualification of a Vaishnav. Itt ezt úgy fordíthatjuk, hogy adhikár, hogy ettől Vaisnava valaki. Tehát, hogy ez a képessége meg kell, hogy legyen ahhoz, hogy Vaisnavának lehessen nevezni. We pray every day, Seva adhikara diye. Koronijadasi. Please, Tulsi Maharani, please give me the Seva Adhikar, the qualification to do service. Kedves Tulsi Maharani, minden nap így imádkozunk hozzá, add meg nekem az adhikárát ahhoz, hogy szolgálni tudjak. So, this is the qualification of a Vaishnav. Ez a Vaisnava egy tulajdonsága vagy képessége. That they don't find fault with others. Hogy nem veszi mások hibáit figyelembe. They observe Radhastami. Megünnepli a Rádasztamit. And they don't find fault in other persons. És nem keres hibákat másokban. What does it mean to find fault? Mit jelent az, hogy hibát keresni? Sridhar Swami, in his Bhavarta Deepika commentary on the seventh canto, gives a standard definition which many of our acharyas quote as a definition of Vaishnava aparat. Sridhar Swami a Bhagavatam 7. énekének egyik verséhez fűzött magyarázatában a Bhavarta Dipikában
ad egy ilyen meghatározást, mond valamit, amit sok Vaisnava a Vaisnava aparád meghatározásának tekint. Nindanam dosha kirtanam. That ninda, right? Ninda is a very bad thing. We don't want to do sadhu ninda. We don't want to blaspheme or criticize the Vaishnavas. Nindanam dosha kirtanam. Nindanam dosha kirtanam, vagyis a ninda, ez a sértés, ezt soha nem akarjuk elkövetni, soha nem akarunk megsérteni egy másik Vaisnavát. That ninda means to do dosha kirtan. To do kirtan or speak about someone's faults. Vagyis a ninda, az aparád, a sértés az azt jelenti, hogy kirtanát végzünk valakinek a hibáiról. Tehát arról beszélünk, mások hibáiról. Did you know? We saw Lila prabhu in the bathroom eating prasadam. Tudjátok, hogy történt, hogy láttuk, ahogy Lila prabhu a fürdőszobában tisztelt meg prasadamot. I don't think he actually does that. But Nem hiszem, hogy ezt tényleg így teszi. But if you go and start speaking about that, De hogyha mentek, és ezt mindenkinek elmondjátok, erről beszéltek, then something happens to you. akkor valami történik veletek. Because we should be careful. Nagyon óvatosnak kell lennünk. When Krishna went to Hastinapur on a peace message on behalf of Yudhishthira Maharaj, Amikor Krishna elment Hastinapurban békeüzenettel Yudhishthira Maharajhoz, Dronacharya tried to get him on his side. Drónácsája megpróbálta őt a saját oldalára állítani. He was doing politics, Kicsit politikus volt. and trying to get Krishna to leave Yudhishthira and come to his side, the Kauravas. Kicsit politizált, próbálta rávenni Krishnát, hogy hagyja őt Yudhishthira Maharaját, és álljon át a Kaurabáknak az oldalára. And at that time, Krishna told Duryodhana, És akkor Krishna azt mondta Duryodanának, Yastandvesti samamdvesti, yastananu samamanu. Someone who hates my devotees, they hate me. Azt mondta Duryodanának, aki gyűlöli a baktámat, az engem gyűlöl. Someone who loves my devotees, or anu, follows my devotees, means they love me or they're following me. Valaki, aki szereti a baktámat, vagyis követi a baktámat, az pedig engem szeret, engem követ. In the Adi Purana, Krishna tells Arjuna, Az Adi Puránában ezt mondja Krishna Arjunának. Ye me bhakta jana parta, name bhakta sate janaha, mad bhaktanam chaye bhaktas te me bhakta tamo mataha. That person who says he's my devotee, Krishna says, I don't know who he is. Azt mondja Arjunának, hogy az a személy, aki azt mondja, hogy az én baktám, fogalmam sincs, hogy ő kicsoda. He's not my devotee. Nem az én baktám. But mad bhaktanam chaye bhaktas te me bhakta tamo mataha. The devotee of my devotee, that's my real devotee. De a baktám baktája, ő az én baktám. Or in the, there's a verse quoted in the Chaitanya Bhagavat from, I think it's a Brihadaranyaka Purana. A Chaitanya Bhagavatában azt hiszem, hogy a Brihadaranyaka Puránából is idéznek egy verset. Nice verse. Szép vers. Siddhir bhavati vaniti samsayo chuta sevinam. Don't mind me saying this, Mataji. But the verse basically means that főleg a pujári. the direct servants of Shri Radhasham Sundar, Sangsaya Chuta Sevana, we're not really sure if they're going to get perfection or not. Azt mondja a vers, hogy Shri Radhasham Sundar közvetlen szolgáiról nem vagyunk teljesen biztosak. Van egy kis kétség, hogy elérik-e a tökéletességet, vagy nem. Siddhir, bhavati, whether they're going to become siddhi or not perfect. Sangsayo, we have some doubt, we're not really sure. Tehát van egy kis kételj, hogy ezt a siddhit, ezt elérik-e majd. But nisangsayos to tat bhakta paricharya vitatmanam. There's no doubt that the servants of the sevaks of Shri Radhasham Sundar, they're going to get perfection. De arról egyáltalán semmi kétség nincsen, hogy azok, akik szolgálják Shri Radhasham Sundar szolgáit, azok el fogják érni a tökéletességet. So really, our festivals are really all about the devotees. Vagyis a fesztivál a baktákról szól. And someone who's wise, they come here not just to serve Radhasham Sundar.
És ezért aki bölcs, az nem csak azért jön ide, hogy Sisi Radha-syāma Sundart but szolgálja, they come to serve the servants of Radha-syāma Sundar. hanem Radha-syāma Sundar szolgáit akarja szolgálni. And the Ezért jön. pujaris, if they're really wise, when they're serving Radha-syāma Sundar, they're also thinking, I'm doing this to serve Gurudev, I'm doing this to serve the Vaisnavas and please them. És a pudzsárik, amikor végzik Radha-syāma Sundar imádatát, akkor, hogyha okosak, akkor ők is úgy meditálnak, hogy ezt azért csinálom, hogy szolgáljam a Gurudevámat és a Vaisnavákat. And it creates a wonderful atmosphere. És ez egy nagyon csodálatos atmoszférát teremt. So this verse in Padma Purana is saying that a Vaishnava is someone who observes Radhastami. Ez a vers azt mondja a Padma Puránából, hogy a Vaisnava az, aki megünnepli a Radhastamit. But how do they observe Radhastami? De hogyan ünnepli meg? Paranindam kurvanti, by not criticizing anyone. Azzal, hogy senkit nem kritizál. Otherwise you'll spoil the whole festival. Különben elrontod az egész ünnepet. There's another nice verse in the 9th canto of the Bhagavatam where Krishna tells Durvasa Muni. Van egy másik szép vers a Bhagavatam 9. énekében, amikor Krishna mondja Durvasa Muninak. Aham bhakta paradino, yashva tantra hivadvija, sadhu bir grashta hridayo, bhaktair bhakta jana priyaha. Krishna says that aham bhakta paradino, I'm always controlled by my devotees. Krishna azt mondja, hogy engem mindig a baktáim irányítanak. The devotees are in my heart. A bakták a szívemben vannak. I am in the heart of my devotees. És én a bakták szívében vagyok. And Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati has given a very beautiful commentary on this. És Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur ehhez egy nagyon szép magyarázatot fűzött. He said, Krishna is a super soul in the heart of all living entities. Krishna a minden élőlény szívében ott lakó felső lélek. But who is the super soul of the super soul? De ki a felső léleknek a felső lelke? The devotees of the super soul of the super soul. A bakták, a felső léleknek a felső lelkei, azok a bakták Krishna The szívében. devotees are in Krishna's heart. Mert a bakták ott vannak Krishna szívében. And yastan dvisti samam dvisti, yastananu samam. Therefore Krishna told Duryodhana that you hate my devotees, it means you hate me. Ezért mondta Krishna Duryodanának, hogy ha gyűlölöd a baktáimat, akkor az azt jelenti, hogy engem gyűlölsz. And if you love my devotees, it means you love me. Ha pedig szereted a baktáimat, akkor engem szeretsz. So we should be very careful in dealing with the devotees. Ezért legyünk nagyon óvatosak, ahogy bánunk a baktákkal. When we finish a festival, it's a time of separation from the devotees. Amikor vége az ünnepnek, akkor az idő, amikor elkülönülést érzünk a baktáktól. And I've been seeing a lot of hugs around here the last couple of days. Nagyon sokszor láttam, hogy bakták megölelték egymást az elmúlt We 2 feel nap a little alatt. sad. És most egy kicsit szomorúak. The end of the greatest festival in the world, perhaps, was when Sri Chaitanya Mahaprabhu left Navadvip. Az egyik legnagyobb, hát ilyen, az, hogy vége van az ünnepnek, annak az egyik legnagyobb megnyilvánulása talán az volt, amikor Chaitanya Mahaprabhu elment Navadvipából. He left his family and friends to go to Jagannath Puri. Ott hagyta a barátait és a családját azért, hogy elmenjen Jagannath Puri. And Lochan Das Thakur, in his Chaitanya Mangal, he describes the instructions that Sri Chaitanya Mahaprabhu gave to the residents of Navadvip as his leaving, his departing final instructions to them. És Lochan Das Thakur a Chaitanya Mangalában leírja ezeket a végső utasításokat, amiket Chaitanya Mahaprabhu hagyott. Tehát az utolsó szavait Navadvip I was thinking lakóihoz. maybe this would also be appropriate for us to hear. Arra gondoltam, hogy ez lehet, hogy számunkra is jó, hogyha ezt halljuk most. Would you like to hear these instructions from Mahaprabhu? Okay. I'm going to sing these in Bengali, and you can chant Hare Krishna in response. Bengáliul fogja énekelni, és Hare Krishnát lehet énekelni válaszul. Mahaprabhu said, Tomara takibe hagya korebe palan, nirantara diva nishi korebe kirtan bolo. Hare Krishna,
first thing he said to them, I know what you're thinking, he said. I'm leaving you, I want to follow me. Az első dolog, amit mondott, az az, hogy tudom, hogy mire gondoltok, én most megyek el, és mindannyian akartok követni engem. So the first thing is that tomara takibe, stay where you're at. Az első, amit mondott, maradjatok, ahol vagytok. Because otherwise, how can you have a community? Mert különben hogy lehetne közösség? One sadhu in Vrindavan once told me, he said, I very much appreciate the Western devotees. Egy szádu Vrindavanában egyszer azt mondta nekem, én nagyon-nagyon méltányolom, értékelem a nyugati He baktákat. said, don't mind, but there's just one fault that I see. Ne bánt, hogy ezt mondom, de van egy hiba, amit látok bennük. They're constantly moving and shifting from one place to another. Hogy folyamatosan mozognak egyik helyről a másikra. And how can you nicely do your bhajan or seva if you're always shifting every year or 2 years? Hogyan lehetne szépen csinálni a bhajanunkat, vagy a szévánkban elmerülni, hogyha minden 1-2 évben költözünk máshova? How can you build a community? És hogyan lehet közösséget építeni így? So the first thing, tomara takibe, stay where you're at. Az első dolog, maradj, ahol vagy. And he said, agya koribe palana. You nourish, you protect, you maintain my instruction, my order. És védd meg, vagy tartsd fent az utasításomat. And what's my order? És mi az utasításom? Nirantara dibya nishi koribe kirtan. Constantly, day and night, do kirtan. Don't stop kirtan. Folyamatosan, éjjel-nappal végezzétek a kirtant. Ne hagyjátok abba a kirtanát. And then Mahaprabhu told them, És aztán azt mondta nekik Mahaprabhu, Harinama bhakta seva kori bestapan, dharma kori jena, tari sarvajan he, Hare Krishna. Okay, it may sound repetitious because he just said, do kirtan nirantara, dibe nishi, koribe kirtan, do kirtan day and night. most mondta, hogy éjjel-nappal folyamatosan kirtanázatok, szóval lehet, hogy ez ismétlésnek hangzik. And then again he says Harinam. De utána megint mondja, hogy Oh, Harinám. he's repeating himself. Ismétli magát? No. Nem. There's a deeper point. Ennek van egy mélyebb Harinama jelentése. bhakta seva koribe stapana dharma. That if you want to koribe stapana dharma, you want to establish my movement. Ha meg akarod alapozni az én mozgalmamat, There's 2 things you have to do. akkor 2 dolgot kell megtenned. Harinama bhakta seva. You have to chant the holy name and serve the devotees. Kell énekelni a szent nevet, és kell szolgálni a baktákat. Jagadananda Pandit describes in his Prema Vivarta. Jagadananda Pandit is ezt írja le a Prema Vivartában. Sadhu Sangha Krishna Nam matra chai Sangsara Janete Kono Vastu Nai Hare Krishna. This is the same thing. Sadhu Sangha Krishna Nam matra chai. All I want are these 2 things. Associate with the devotees and chant Krishna Nam. Amit akarok, az csak ez a 2 dolog, ugyanezt mondja. Szeretném énekelni a szent nevet, és társulni a baktákkal. How is it that you got to chant Krishna Nam? Hogyan van lehetőséged arra, hogy énekeld Krishna neveit? Because you had some association with a devotee. Azért, mert egy baktának a társaságában voltál. And because of that association with the devotee, you were inspired to chant. És a bakta társasága miatt inspirálva érzed magad, hogy dzsapázzál. But how do you really associate with a devotee? De hogyan tudsz igazából társulni egy baktával? I'm wearing tilak, kunti mala, and we're going to the movies together. Tilak van rajtam, és kunti mala, és megyünk együtt moziba. That's not sadhu sangha. Ez nem sadhu sangha. Even though you have tilak on. Még akkor sem, hogyha van tilakod. Sadhu sangha Krishna Nam. We associate with the devotees by chanting Hare Krishna. Úgy vagyunk a bakták társaságában azzal, hogyha Krishna nevét énekeljük együtt. So these 2 things are in cause and effect. Ez a 2 dolog, ez ok és okozat viszonylatban They have a symbiotic relationship. Szimbiotikus kapcsolatban vannak. By associating with the devotees, I do kirtan.
azáltal, hogy a bakták társaságában vagyok képes. And then by doing kirtan, I can really associate with the devotees. És azzal, hogy kirtanát végzek, azzal igazából tudok And what do I get when I really associate with the devotees? És mit kapok, hogyha valójában társulok a baktákkal? Deeper kirtan. Mélyebb kirtan. And what do I get from the deeper kirtan? És a mélyebb kirtannak mi lesz az eredménye? Deeper sadhu sangha. Mélyebb társulás. And what do I get from the deeper sadhu sangha? És a mélyebb társulásból mi lesz? Even deeper kirtan. Még mélyebb kirtan. The two are in cause and effect. A kettő okozati viszonylatban So vannak. Jagadananda Pandit says, "Amatra chai. This is all that I want." Jagadananda Pandit tehát azt mondja, hogy ez minden, amit akarok. So Mahaprabhu says, Harinama Bhakta Seva Koribe Stapana A Dharma. That Stapana A Dharma, if you want to establish my movement, you do these two things. Ezért mondja, hogy ha meg akarod alapítani az én mozgalmamat, akkor ezt a két dolgot kell végezned. Now some of you are thinking, probably he's thinking, that's nice Madhavananda sharing that this was an instruction Mahaprabhu gave for the residents of Navadvip, but it's not really for me. Lehet, hogy van, aki azt gondolja, például lehet ő azt gondolja, hogy Mādhavānanda mondja ezt a dolgot, de igazából ez egy olyan utasítás volt, amit Mahaprabhu Navadvip lakóinak mondott, és rám nem is vonatkozhat esetleg. Nem. Mahaprabhu says, "A dharma kori jaina tari sarva jana." This is my instruction for everyone. Mahaprabhu azt mondja, hogy ez mindenkinek szól, ez az utasításom. And then he gives a final instruction. És utána jön a végső utasítása. Nirmatsara antara hoibe sarva jan sabbe sabakara mana koro aradan he Hare Krishna. Again he says, Hoibe Sarvajan. Hey, listen, everybody, listen to me. Figyeljetek mindannyian, figyeljetek ide rám. Namatsaras antara. Don't have any envy in your hearts. Ne legyen semmi irigység a szívetekben. And Sarvajana Sabbe Sabakaramana Koro Aradhana. With all your hearts, teljes szívvel you should worship and serve each other. Imádjátok és szolgáljátok egymást. This is Mahaprabhu's instruction at the end of the festival called Navadvip Lila. Ez Mahaprabhu utasítása azután az ünnep után, amit Navadvip Lilának nevezünk. So Radhastami means we don't criticize devotees. Radhastami tehát azt jelenti, hogy nem kritizáljuk a baktákat. And the Navadvip Lila Utsav, the festival of Navadvip Lila, ends with this instruction also. You should, with all your hearts, worship and serve each other. És a Navadvip Lila is ugyanezzel az utasítással fejeződik be, hogy imádjuk és szolgáljuk egymást. Srila Prabhupada wrote a letter to Tamal Krishna Maharaj in 1968. Srila Prabhupada Tamal Krishna Maharajnak írt egy levelet 1968-ban. He said, your appreciation for the service of your God brothers is very much laudable. Az, hogy a másik Isten testvéreidnek a szolgálatát méltányolod, az nagyon dicséretes. He said, this is actually a devotee's business. Ez egy bakta dolga. This is a devotee's business. What is a devotee's business? Ezt kell csinálni egy baktának. Mit? That everyone should appreciate the value of other devotees. Hogy mindenki értékelje és méltányolja más baktáknak a szolgálatát. Nobody should criticize anyone. Senki ne kritizáljon senki mást. Because everyone is engaged in the service of the Lord. Mivel mindenki az Úr szolgálatát végzi. According to one's capacity. A saját képessége szerint. And the thing is, és Krishna wants to see how much one is sincere in rendering him service. És Krishna azt akarja látni, hogy mennyire őszinte valaki, amikor szolgálatot végez neki. So this is a devotee's business. Ez a bakta dolga. We should always appreciate other devotees. Hogy méltányolja a többi baktát. Namatsara antara hoibe sarvajan. There shouldn't be any envy in the heart. Ne legyen semmi irigység a szívünkben. This is a definition of a Vaisnav, is someone who doesn't criticize anyone else. Ez a meghatározása a Vaisnavának. Az a személy, aki senki mást nem kritizál. Our time's a little short. We won't do that.
We compiled some statements from different places in Shastra a few years ago, which we printed in our Bindu magazine. Pár évvel ezelőtt összeállítottunk egy vers sorozatot, egy versgyűjteményt, amit a Krisna-tudat, amit a Bindu magazinunkban kinyomtattunk. I mean, you may think, what is the point about this criticism? Lehet, hogy azon gondolkodsz, hogy mi a lényeg ennek a kritizálásnak. It's a nice thing. Jó dolog erről beszélni. We'll be a lot more friendly. We'll be able to cooperate together. Így jobban fogunk tudni barátkozni, jobban együttműködünk majd. The managers always tell us this: don't criticize anyone, especially the leaders. A vezetők persze mindig azt mondják nekünk, hogy ne kritizáljunk senkit, főleg ne a vezetőket. It's a convenient way to kind of control everybody. Ez egy ilyen alkalmas mód arra, hogy kontrolláljanak mindenkit. But there's something more to it. De ennél többről van szó. I'd like to take you with me on a little journey on the science of criticism. A kritizálás tudományáról szóló a kritizálás tudományában egy kicsit tovább akarok menni veletek. So we'll start our journey with a verse from the Udyoga Parva of the Mahabharata. A Mahabharata Udyoga Parvájával kezdjük az utazásunkat. This is spoken by Vidura to Dhritarashtra. Ezt Vidura mondja Dhritarashtranak. Akroshaparivadabhyam vihingsantya buddha buddhan vakta papamupadate kshamamano uchate. He says that someone who's a Buddha, who's a fool, an idiot. Azt mondja, hogy valaki, aki ostoba. Idiota. I know that word because people say that about me sometimes in Hungary. Ezt a szót azért tudom, mert rám is szokták mondani. An idiota is someone who tries to criticize other people, tries to hurt them. Idióta az, aki próbál kritizálni, bírálni másokat, megpróbálja megbántani őket. But if the person he's criticizing is a Buddha, is a wise person, de ha az a személy, akit kritizál, bölcs, they're Buddha, they come from Budapest. Ha intelligensek, vagyis Budapestről jönnek, Then Vakta Papamupadate Kshamamana Vimuchate, they tolerate and they forgive that person. Akkor elviselik és megbocsátanak ennek a Kshama személynek. means to forgive. They forgive that person. Kshama azt jelenti, hogy megbocsájt. I know he had a bad experience before. Hát tudom, rossz tapasztalatban volt része korábban. It's really nothing personal. He's saying some bad things about me on the internet, but anyway, he had a bad experience before. Tudom, hogy valami rosszat írt rólam az interneten, de azt is tudom, hogy valami korábbi rossz tapasztalata volt, ismerem. And I forgive them. Megbocsátok neki. Lila Prabhu is thinking it. Mādhavānanda is really so attached to eating prasadam. He wants to eat prasadam in the bathroom. I wasn't doing that. But anyway, I forgive him. That's why he's saying it. Lila Prabhu például azt gondolja, Mādhavānanda annyira ragaszkodik a finom prasadamhoz, hogy azért beszél rólam is, hogy a fürdőszobában ezt tettem, de megbocsátok neki. So when Lila Prabhu forgives me for that criticism, something happens. Amikor Lila Prabhu megbocsájt nekem emiatt a kritizálás miatt, akkor valami történik. Vakta papam upadate vimuchate. Lila Shuk becomes free from some of his pop, some of his sins. Ő megszabadul a bűneinek egy részétől. And you know where it goes? És tudod, hova megy? Comes to me. Hozzám. Because I was criticizing him. Mert kritizáltam őt. Later on in the same section of the Mahabharata, Vidura again tells Dhritarashtra. Később a Mahabharatának ugyanebben a részében Vidura mondja Dhritarashtranak. Akrosham ananakroshan manya eva titikshitaha akroshtaram nidahati sukritam chasya vindati. He says, if someone criticizes you, don't criticize them back. Azt mondja, hogy ha valaki kritizál téged, akkor ne kritizáld vissza. When that foolish, envious person tried to find fault with Srivas Thakur, amikor ez az ostoba, irigy személy megpróbált hibát keresni Srivas Thakurban, and he put some dead flesh and some wine and things in front of Srivas Thakur's house.
és húst meg bort, ilyeneket tesz Srivāsa Thakur háza elé. If it was me, probably I would have cleaned it up real quick before anybody noticed it. Ha én lettem volna, valószínűleg gyorsan eltakarítottam volna az egészet, mielőtt bárki is észreveszi. But Srivāsa Thakur, he called everybody, hey, come, I want everybody to see what I do every night. Srivāsa Thakur viszont hívta a baktákat, hogy gyertek, nézzétek meg, hogy mit csinálok minden este. So, Vidura tells Dhritarashtra that when someone criticizes you, don't criticize them back. Vidura mondja Dhritarashtranak, hogy ha valaki kritizál téged, akkor ne kritizáld őket vissza. Akrosham no krosham, because the pain that you feel when that person criticizes you, Mert az a fájdalom, amit érzel, amikor valaki bírál téged, it does something. ez csinál valamit veled. Sukritam chasya vindati, whatever sukriti, whatever pious credits that critic has, if you forgive them, that pious credit comes to you. Azok a jámbor visszahatások, amik bármi is van annak, aki kritizált téged, ezek a jámbor hatások mind hozzád jönnek. And therefore it's really true that the critic is our friend. Ezért valóban igaz az, hogy az, aki kritizál minket, az a barátunk. And Srila Bhaktisiddhanta says in another purport in the 11th canto, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur a 11. énekben egy másik magyarázatban short translation, azt mondja, rövid fordítás, stuff happens. hogy történnek dolgok. He says, when you become a devotee, guaranteed some people are going to criticize you. Amikor bakta leszel, biztos, hogy valaki fog kritizálni. He's a bogus person. Milyen bógusz I személy. knew him when he was 5 years old and he stole some candy from the store. How is he a sadhu? Ismertem, amikor 5 éves volt, és édességet lopott a boltból, úgyhogy hogy lehetne most szádu? And Srila Bhaktisiddhanta says, if you can't tolerate those words, És Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur azt mondja, hogy ha nem tudjuk elviselni ezeket a kritizáló szavakat, then you'll fall down from your bhakti and you'll become a materialistic person again. akkor le fogsz esni a bhakti útjáról, és újra materialista leszel. So a Vaisnav is defined as someone who doesn't criticize others. Így tehát a Vaisnava az, aki nem kritizál másokat. Okay? This is a lot of philosophy today. Egy csomó filozófia volt ma. Is it okay if I tell you some story about Radha Krishna Lila? Mondhatok egy történetet Radha Krishnáról? Because it was just Radhastami. Mert mégiscsak Radhastami And if volt. we just tell you all these really heavy things about Vaisnava Parad, you're going to become really nervous and depressed. És hogyha ezeket a kemény dolgokat mondom nektek csak a Vaisnava Madhyena Parádról, akkor nagyon... Samarpayat. We should finish a festival with something sweet, not some really heavy thing, hitting them on the head. Don't criticize everybody. Akkor kicsit depressziósak lesztek, és Madhyena Samarpayat azt mondja a Visvanát, hogy valami édes dologgal kell This is befejezni, a nem csak story azzal, that hogy I a heard from my fejeteket Guru verem. Maharaj. It's a story that I heard from my Guru Maharaj. Ez egy olyan történet, amit a Guru Maharajomtól hallottam, And some of you may have heard this too, I don't know. és biztos közülöttek is már páran hallottátok. One day, Srimati Radharani was sitting in a kunj and she was lamenting. Egy nap Srimati Radharani ült egy kundzsában, és siránkozott, She was crying. sírt, And she began reciting a verse. és egy verset kezdett mondani. Yugaitam nimishena chakshusha pravishaitam shunyaitam jagat sarvam Govinda vidahena me. That in separation from Govinda, even one moment has become like a great yuga. A Govindától való elkülönülésben egyetlen pillanat is olyan hosszú lett, mint egy júga. Radharani, she thought that I want to give up my body and die. Fel akarom adni ezt a testet, és meg akarok halni. My life is useless. Az életemnek nincs értelme. She thought, from my childhood, I gave myself to Krishna. Gyermekkoromtól kezdve Krishnának adtam magam. But now, by the arrangement of providence, I couldn't marry Krishna. I married some other fellow. De a sors elrendezése folytán nem tudtam hozzámenni Krishnához, hanem valaki más vette el, Abhimanyu. Ayan Ghosh in Bengali. Vagyis Ayan Ghosh, bengáliul.
Radharani's so-called husband, Radharani úgynevezett who férje, according to the Brahma Purana is actually Krishna's shadow. aki a Brahma Purána szerint valójában csak No one Krishna else can be árnyéka. married to Radharani. Senki más nem tudja elvenni Radharanit. So Radharani, she thought to herself that women should be chaste. Radharani azt gondolta magában, hogy a nőknek szemérmeseknek I kell, always hear the men hűségeseknek kell telling that lenniük. to the women. Women should be chaste. Women should be chaste. Ezt hallottam, hogy mindig mondják a nőknek, hogy a nők legyenek hűségesek. Maybe sometimes we should tell that to the men also. I don't know. Lehet, hogy a férfiaknak is kéne időnként mondani. Anyway, Radharani, she was thinking that I have no chastity. Mindenesetre Radharani azt gondolta, hogy nem vagyok hűséges. If I was really chaste, I wouldn't have ended up being married to someone else. Ha valóban hűséges lennék, akkor nem mentem volna hozzá valaki máshoz. Radharani was like really old when she got married. Radharani nagyon öreg volt, amikor férjhez ment. 9 years old. 9 éves. Bhaktivinoda Thakur's first wife was, I think she was 4 or 5. Bhaktivinoda Thakurnak az első felesége vagy 4 vagy 5 éves volt, elfelejtette. It's a different culture. Másik kultúra, We can't imitate that. és ezt nem lehet utánozni. So, Krishna says in Bhagavad Gita, Yeyatam mam prapadyante tam sataiva bhajamyaham. As someone approaches me, I reciprocate accordingly. Krishna azt mondja a Bhagavad Gitában, hogy ahogy valaki megközelít, úgy viszonzok vele. And Krishna knew that Radharani was feeling so much pain and feeling so sad. És Krishna tudta, hogy Radharani olyan sok fájdalmat érez, és olyan szomorú. Now, Krishna, contrary to popular conception, Krishna is not actually a brahmachari. Please excuse me, saffron-clad devotees. Krishna's not a A brahmachari. népszerű felfogás ellenére elnézést a sáfrány színű ruhát hordóktól, nem brahmachari, Krishna's a mamachari. hanem mamachari. He's very attached to his mother. Nagyon ragaszkodik az So anyukájához. much so that Krishna, at that time, he was sitting on the lap of Mother Yashoda and drinking milk from her breast. És ez olyan szintig eljut, hogy ott ült éppen ekkor Yashoda mama ölében, és itta a tejet tőle. Maybe he's 10 years old, És már 10 éves volt, but he's still drinking from his mother's breast. de mégis szopik Mother Yashodától. Brahmacharis don't do that. Ezt a brahmacharik nem He's a csinálják. mamachari. Mamachari, ugye? So Krishna was sitting on Mother Yashoda's breast, and suddenly something happened to him. Szóval Krishna ott ült Yashoda mama ölében, és valami történt And hirtelen. Krishna fell over on the ground, unconscious. Eszméletét vesztette, és leesett a földre. And Mother Yashoda became panic-stricken. És Yashoda mama teljesen pánikban esett. My Gopal, what happened to him? Az én gópálom, mi történt vele? Is there something wrong with my milk? Valami baj van a tejemmel? And Nanda Maharaj and others, they heard Mother Yashoda crying. They came running. What happened? Nanda Maharaj és mások hallották, ahogy Yashoda mama siránkozik, és azonnal oda szaladtak. My Gopal! Krishna's laying there unconscious. Gópál, Krishna ott fekszik, No one could eszméletlenül, revive him. és senki nem tudta feléleszteni. Mother Yashoda, sometimes the wife has a right to chastise the husband in a way. Yashoda mamának, mint ahogy általában a feleségnek van Mother- joga arra, hogy bizonyos módon leszidja a férjét. Mother Yashoda, she told Nanda Maharaj, what are you doing standing here, doing nothing? Go find a doctor. Mit csinálsz, mit állsz itt? Menj és találj egy orvost. Yes, yes, I'm going there. Igen, megyek már, kedvesem. And Nanda Maharaj went looking for a doctor. És Nanda Maharaj elment orvosért. As soon as he came outside, he happened to see an old man. Ahogy kilépett, egyből észrevette egy idős embert, Old man had a big turban, he had a stick. akinek nagy turbánya volt, és bot volt a kezében. And Nanda Maharaj said, I'm looking for a doctor. Does anybody know where there's a doctor? Orvost keresek, tudja valaki, hogy van-e itt egy doktor? Or I'm in big trouble with my wife. Különben a férjem, vagy különben a feleségem nagyon le fog szídni. And that old man said, just so happens, I'm a doctor. És az idős ember mondta, hogy hát ez úgy van, hogy éppen doktor vagyok. Igen. Huh? Actually, that old man was Krishna. Ez az öreg ember valójában Krishna volt. Krishna had expanded himself in that form.
Krishna kiteljesztette magát ebbe a formába. He said, I'm a doctor. What can I do? Orvos vagyok, mit tehetek? It's my boy, my Gopal. Something happened, please come. A kicsi fiam Gópál, valami történt vele, azonnal gyere. So that old man, that doctor, he went and took Krishna's pulse. Ez az orvos, az öregember bejött, és megmérte Krishna pulzusát. Opened Krishna's eyes, looking in his eyes. Felemelte a szemhéját, megnézte a szemét. And he said, it's very serious. Azt mondta, hogy hát ez nagyon komoly dolog. It's a very rare affliction, very rare disease. Nagyon ritka betegség. And there's only one medicine. És csak egyetlen gyógyszer van rá. He said, we have to find a woman who's really chaste. Egy olyan hölgyet kell találni, aki valóban hűséges. And she has to go to the Jamuna and fill up a pot with water. És el kell mennie a Yamunába, és feltölteni egy korsót vízzel. And the symptom of her chastity is, if she's really chaste, not one drop will come out of the pot. És a hűségének a jele az lesz, hogy és a hűségének a jele az lesz, hogy egyetlen csepp sem fog kijönni a korsóból. And the old doctor said, it's the only medicine that can treat him. Ez az egyetlen gyógyszer, ami meg tudja gyógyítani. Mother Yashoda said, I'll do, give me the pot. Yashoda mondta, hogy én majd megcsinálom, adod azonnal a korsót. The old man said, nem. It doesn't work with mothers. De anyukák nem csinálhatják. It has to be someone else. Valaki másnak kell csinálnia ezt. And the old man, that doctor, he said, I've heard that here in Braj, there are two very chaste ladies. Hallottam, hogy itt Brajában van két nagyon hűséges asszony. Everyone talks about their chastity. Mindenki beszél a hűségükről. Their names are Jatila and Kutila. Jatilának és Kotilának nevezik őket. And they're always going all over Braj, telling everybody, I'm a very chaste lady, I'm very chaste. Mindig járnak körbe Brajában, és mondják mindenkinek, hogy milyen hűségesek. So we should ask them. Kérdezzük meg őket, hogy jöjjenek. So Mother Yashoda personally went to Javat to speak to Jatila. Yashoda személyesen ment el Javatba, hogy beszéljen Jatilával. My Gopal, he's lying on cut. Please, you do this thing. We need this medicine. Only you can do. A Gopálom ott fekszik eszméletlenül, kérlek gyere és csináld meg ezt a dolgot, mert csak te tudod megcsinálni, úgy tűnik. Jatila said, yes, it's true. I'm really a chaste lady. Jatila mondta, hogy igen, igaz, én tényleg hűséges vagyok. But at that time, Kutila, her daughter, said, Mother, there's no reason for you to do this. De a lánya Kutila mondta, hogy anya, hát minek fáradsz magad azzal, hogy ezt I megcsinálod? can do it. Megcsinálom én. It's about time anyway that we showed those Braj gopis what a really chaste lady is. Úgyis ideje, hogy megmutassuk ezeknek a Braj gópiknak, hogy mi a valódi hűség. Because they're always criticizing Radharani and the gopis for being with Krishna. Mert ugye ők mindig kritizálják Radharanit és a gópikat, hogy Krishnával vannak. So Kutila, she said, hey, everybody come, you watch, you see. Kutila ment és mondta, hogy gyertek, mindannyian figyelhettek, hogy csinálom. She went to the bank of the Jamuna and she filled up a pot of water. Elment a Yamunához, feltöltötte a korsót. Very proudly she put it on her head. Nagyon büszkén a fejére tette. And every drop from the pot came out. És minden csepp víz kijött a korsóból. And Kutila was standing there soaking wet. És Kutila ott állt csuromvizesen. And everyone was laughing at her. És mindenki nevetett rajta. And Jatila became very angry. Jatila viszont nagyon dühös lett. You're a disgrace. Szégyen, gyalázat. You bring a bad name to our family. Rossz nevet hozol a családomra. You're not my daughter. Nem vagy többet I'll a show lányom. you how it's done. Majd én megmutatom, hogy kell ezt csinálni. And Jatila filled up the pot of water. Jatila is feltöltötte a korsót And she vízzel, put it on her head. feltette a fejére, And all the water came out. és az összes víz kijött. And Jatila was standing there soaking wet. És ott Very egy Jatila embarrassed. nagyon-nagyon zavarban volt, mert teljesen csuromvizes lett ő is. And all the Brijvasis started laughing. És a bridgebászik mind nevetni kezdtek, And Jatila became a little annoyed.
És Jatila egy kicsit bosszus lett. She told you, what kind of pot is this? Nobody can fill up a pot with 1,000 holes in it. That's ridiculous. Milyen korsó ez? Hát senki nem tudja megcsinálni azt, hogy a víz benne maradjon, hogyha 1000 lyuk van rajta. Nonsense request. Micsoda kérés ez? And the doctor, he said, well, I don't know then what to do. Az orvos megmondta, hogy hát akkor viszont nem tudom, hogy mit lehetne tenni. This was our hope. We always heard that Jatila and Kutila were so very, very chaste. Ez volt a reményünk. Mindig hallottuk, hogy Jatila és Kutila mennyire hűségesek. He said, I don't know. If I can't find a chaste lady, then I won't be able to revive Krishna. Hogyha nem találok egy igazán hűséges hölgyet, akkor nem fogom tudni feléleszteni Krishnát. And Mother Yashoda started crying. És Yashoda sírva fakadt. And Nanda Maharaj, he told that old doctor, please, can't you do something? Nanda Maharaj pedig mondta ennek az öreg embernek, ennek az orvosnak, hogy nem lehetne, hogy valamit tudjál csinálni. That old doctor, he said, well, let me make some astrological calculation. És akkor az orvos mondta, hogy hát megnézem az asztrológiát. So he drew some lines in the sand. És a homokba rajzolt valamit. And looked at the stars. Felnézett a csillagokra. And he said, by my calculation, I can see there is a chaste lady here in Braj. És azt mondja, hogy a számításaim szerint valóban van egy hűséges hölgy. Who is that? Ki ez? She's the daughter of Maharaj Vrishabhanu. Vrishabhanu Maharajnak a lánya. And her name is Radharani. És Radharaninak hívják. As soon as that doctor said that, Jatila and Kutila started laughing. Amint ezt mondta az orvos, Jatila és Kutila azonnal nevetésben törtek ki. How you say she's chaste? We know her. Hogy mondhatjátok, hogy ő hűséges? Hát ismerjük őt. The doctor said, hey, shut up. Fogjátok be. Everybody knows your character. We found out about you. Mindenki ismer benneteket, most már mindenki látta, hogy milyenek is Why are you vagytok. going and criticizing everyone else? Miért mentek és kritizáltok mindenkit? So then Mother Yashoda went to Radharani. Yashoda mama viszont elment Radharanihoz. Hey Radhe, please do this for my Gopal. Kérlek Radhe, tedd meg ezt a Gopálomért. And Radharani, she took that pot, she went to the Jamuna. Radharani fogta a korsót, elment a Yamunához. She filled it up with water. Megtöltötte vízzel. And she said one word. És egyetlen szót mondott csak. Govinda. Govinda. And she put the pot on her head. Feltette a korsót a fejére. And not one drop of water came out. És egyetlen csepp víz sem jött ki. And in that way, Srimati Radharani, she proved that she was really the most chaste lady. Ilyen módon bizonyította be Srimati Radharani. Srimati Radharani, ke! Jai! Ilyen módon bizonyította be Srimati Radharani, hogy valóban hűséges Krishnához. So the doctor then, he leghűségesebb. took that pot, the water, and És he az sprinkled orvos, it on Krishna. és az orvos fogta ezt a vizet, ami volt ebben a kancsóban, és And Krishnára suddenly- ráspriccelte. Krishna opened his eyes and looked around. Krishna kinyitotta a szemét, körbenézett. What's going on? Mi történik? Why is everybody standing around me? What's happening? Miért áldogál itt mindenki körülöttem? Mi történt? And the doctor, he said, this is the most chaste lady in all the three worlds. Az orvos pedig azt mondta, mindhárom világban ő a leghűségesebb hölgy. And this Legszemélyesebb. Jatila and Kutila, they're just envious. Jatila és Kutila pedig csak irigyek. Better they don't show their face anywhere anymore. Jobb, ha meg sem mutatkoznak sehol. Therefore, in Chaitanya Charitamrita it said, Ezért mondta a Chaitanya Charitamrita, Yanapati Bratta Dharma Vanshi Arundhati. That Arundhati is very famous as very, very chaste lady. hogy Arundhati, aki nagyon híres, mint egy személmes hölgy, She wants to learn about chastity from Radharani. ő Radharanitól szeretne hűséget tanulni. Radharani is the most chaste. Radharani a leghűségesebb, legszemélmesebb. Now, at this point, you might criticize Jatila. Ekkor lehet, hogy elkezdenétek kritizálni Jatilát.
you might criticize Ramachandra Puri. Vagy Rámachandra Purit, Because Ramachandra Puri was always finding fault with the devotees. mert Rámachandra Puri mindig hibát talált a baktákban. Even he found fault with Chaitanya Mahaprabhu. Még Chaitanya Mahaprabhut is kritizálta. But don't find fault with Ramachandra Puri. De Rámachandra Purit se hibáztassátok. Kavi Kanapur describes that actually Ramachandra Puri is an eternal associate of Krishna in Vrindavan. Kavi Kanapur leírja, hogy Rámachandra Puri valójában Krishnának örök társa Vrindavanában. Vibhishanoya prag asid Ramachandra Puri smitaha udvachato guru hari naitad rama shakaranam jatila radhika swasru karyato vishad evatam ato mahaprabhur bhiksha sankochari tato karot. That you should know that Ramachandra Puri is Jatila in Krishna Lila. Tudnotok kell, hogy Rámachandra Puri a Krishna Lilában Jatila. And Jatila serves a very wonderful function in Braj. És Jatilának nagyon csodálatos funkciója van, szerepe van Vrindavanában. She gives some flavor, some rasa to the relationship of Radha Krishna. Radha Krishna kapcsolatát fűszerezi. In Ujjwal Nilamani, Rupa Goswami gives a definition of prema. Az Ujjwal Nilamaniban Rupa Goswami elmagyarázza, hogy mi a meghatározása a As prémának. being love that in spite of so many obstacles and problems is still never broken. Az a fajta szeretet, amely nagyon sok akadály és probléma ellenére sohasem tűnik el. So those obstacles have to be there. Ezeknek az akadályoknak ott kell lenniük. Otherwise we won't think the love is such a big thing. It's common love. It's some affection. It's okay. Különben nem gondoljuk, hogy ez a szeretet ez annyira különleges. Csak hát gondoljuk, hogy jóban szeretik egymást. But when we see that even though she's married to a different person, even though she's put in this terrible prison of the house of Jatila, still Radharani, she doesn't give up her love for Krishna. De amikor látjuk, hogy Radharani ebben a borzasztó börtönben van, hogy más a férje, és Jatilának ennek a börtönében van valaki másnak a házában, és mégse adja fel Krishnát. And she doesn't care for the criticism of Jatila and Kutila and others. És hogy egyáltalán nem érdekli, hogy Jatila, Kutila és mások kritizálják őt. And similarly for devotees, we don't care for the criticism of others. Ugyanígy a bakták nem törődnek azzal, hogyha mások kritizálnak bennünket. We just bow our head Lehatjuk a fejünket, and we tolerate. és elviseljük. And we forgive that person. És megbocsájtunk ezeknek a személyeknek. Because the definition of a Vaisnav is someone who doesn't criticize others. Mert a Vaisnava meghatározása az az, hogy valaki, aki nem kritizál másokat. And observes Radhastami. És megünnepli a Rádasztamit. So we'll go ahead and stop there. I'm sorry we went a little later than we should have. Most megállunk, elnézést, kicsit túlmentünk. Do we have time for any comments or questions? Or Van maybe not. időnk It's egy 10 after. kérdés. Almost a quarter after. Is that all right? Okay. If anybody has to do some service or something, please, this is not so important. You can go and do that. Hogyha valakinek szolgálata van, akkor ez nem olyan fontos. Menjetek, csináljátok a szolgálatotokat, légy szíves. But if there's any reflections, as our dear friend Vaisheshika Prabhu likes to say, if you want a prize in the class today, De ahogy kedves Vaisnava Prabhu szokta mondani, hogyha nyertetek valami jutalmat a leckén, ha kaptatok valamit a leckén, akkor azt meg lehet claim your osztani. prize by sharing if there was something that you liked and appreciated from it. Azzal lehet elfogadni a jutalmat, amit kaptunk a leckén, hogy megosszuk másokkal. Our questions are okay too. De a kérdések is Anything oké. from anybody? I don't want to take two. Prabhuji? Can you say that in Hungarian? Krishna Kund. Oh, you can't. Does it He mean asks, we does should it be mean as oblivious? devotees we should be oblivious to other people's faults? Akkor ez azt jelenti, hogy mint bakták ne is lássuk mások hibáit? Hogy ne figyeljünk rájuk?
I didn't want to go in this direction because it was going to take too long. Nem akartam ebbe az irányba elmenni, mert ez túl sok idő. But Vishwanath Chakravarti Thakur, in one purport in the 4th canto, describes 4 types of saintly persons and 4 types of nasty people. Vishwanath Chakravarti Thakur a Bhagavatam 4. énekében levő egyik vershez egy olyan magyarázatot fűz, ahol elmagyarázza a 4 fajta szent szemét és a 4 fajta I think if we describe these 8 types of persons as quickly as I can, it'll answer your question very nicely. Hogyha ezt a 8 fajta szemét nagyon gyorsan elmagyarázom, akkor egy-egy mondatban, akkor ez válaszolni fog. The first person is called a Mahat. Mahat means a great person. Mahat az a nagy személy. The Mahat has some ability to see some good qualities in everyone. Mahatnak megvan az a képessége, hogy valami jót mindenkiben, bárkiben lásson. But the Mahat also sees some bad qualities. De valami rosszat is lát. Tehát látja a rosszat is. The Mahat sees both. Látja mind a kettőt. But when the Mahat sees the bad qualities, he thinks it's not a problem. They're doing bhakti, they're coming to the morning program. Those bad qualities will go away very soon. De ha lát hibát, akkor azt gondolja Mahat, hogy nem egy nagy gond, mert jön a reggeli programba, énekel, úgyhogy majd el fog menni ez a hiba, el fog tűnni. Sometimes the Mahat may chastise someone even. A Mahat még le is szíd néha valakit. What are you doing? Taking prasadam in the bathroom? Mit csinálsz? Prasadamot fogadsz el a fürdőszobában. But their words are like neem juice. De a szavaik olyanok, mint a neem juice. They're bitter, but it's good for your health. Keserű, de jó az egészségedre. But greater than the Mahat is a Mahattara. He's Mahat Uttara, greater person. De a Mahatnál egy jobb személy, a Mahat Uttara. The Mahattara also sees good and bad. Ő is látja a jót is, meg a rosszat is. But he focuses on the good and praises the good qualities in others. De a jóra fókuszál, és kifejezetten dicséri mások jó tulajdonságait. And Vishwanath says that if a Mahattara sees a materialistic businessman, hogyha a Mahattara lát egy anyagi üzletembert, mondja he'll Vishwanath, think, yeah, it's true, he's a materialistic sense enjoyer. Hát igaz, hogy anyagi, és hogy élvezi csak az érzékeit, But he takes good care of his guests. de nagyon szépen odafigyel a He's a vendégeire. good person. Jó ember. That's the Mahattara. Ez a Mahattara. And then there's a Mahattama. Utána jön a Mahattama. He's a Mahat Uttam, especially great person. Mahat Uttama, különlegesen nagy személy. He sees good qualities in everyone, Ő lát mindenkiben jót, and he magnifies those good qualities. és felnagyítja a jó He tulajdonságaikat. doesn't see even the smallest fault in anyone. Még a legkisebb hibát sem látja senkiben. And Vishwanath gives an example. És Vishwanath egy példát ad. It's winter time and it's really cold. Tél van, nagyon hideg. The sadhu is living on the street with no place. Szádú ott él az utcán, nincs is lakhelye. And someone comes with a knife. Hajléktalan, és valaki jön egy késsel. Give me your blanket. Ad oda a takaródat. And the sadhu gives him the blanket. És a szádú odaadja. And the sadhu thinks to himself, because he's a Mahattama, És miután ő Mahattama, ezt gondolja magában. he thinks to himself, actually this thief is a saintly person. He's a good person. Ez a tolvaj valójában egy szent személy, jó ember. He had a knife. He could have hurt me. Volt kése, megbánthatott volna, de nem bántott. But he didn't. That's the Mahattama. Ez a Mahattama. And then there's the Ati Mahattama, the extremely great person. És aztán van a nagyon-nagyon nagy személy. They see good qualities in everyone, even if there are no good qualities. Still they see good qualities. Ők ott is látnak jó tulajdonságot, ahol nincs is. And their attitude is that in this world there's no bad people, everyone is good. És az ő hozzáállásuk az az, hogy ezen a világon nincs rossz ember, mindenkinek vannak jó tulajdonságai. Such persons are very rare. Az ilyen személyek nagyon ritkák. They're also generally very popular. És általában nagyon népszerűek. And then there's 4 types of bad people. És aztán van a 4 fajta rossz ember. The first is the asadhu. Asadhu, It's a wicked person. gonosz. The asadhu sees some good things in some people,
Ő lát valami jót bizonyos emberekben, but mostly he sees the faults. de főleg a hibákat látja. And he thinks, okay, he has some good quality, Jó, vannak jó tulajdonságai, but you just wait and see. de Next year, meglátod, he won't be coming to the temple anymore. meglátod, jövőre már nem lesz itt a templomban. I've seen it Nem so jön már. many times. Sokszor láttam már ezt. One devotee, was a senior devotee, Egy idősebb bakta once told me, he said that, all the sannyasis are bogus. egyszer azt mondta nekem, az összes szanyászi He bókusz. said, none of them chant 16 rounds. Egyik se zsapázik 16 kört. He said, I know. Tudom, I was a sannyasi before and I never chanted 16 rounds. én is voltam szanyászi korában, és én sose zsapáztam 16 kört. I said, please, I'm very impudent, please excuse me. I told him, please excuse me, I'm sorry, but I know at least one bona fide person in Prabhu's movement. És nagyon szentelen vagyok, úgyhogy mondtam neki, hogy hát elnézést kérek, de én tudok legalább egy hiteles személyt Prabhupád mozgalmában. He said, yeah, who? Igen, kit? I said, you. Téged. He literally took 2 steps backwards. Visszalépett 2-t, He thought I was going to do some judo or something. mondta, hogy judózni fogunk. What do you mean? Mit értesz ez I said, alatt? well, if you're on such an elevated platform that you can see who's qualified and who's not, then I'm very happy that at least you're qualified. Hogyha annyira emelkedett helyzetben vagy, hogy képes vagy látni, hogy ki képesített és ki nem, akkor legalább te hiteles vagy. That's the asadu. Ez az aszádu. The asadu is always criticizing everyone else. Mindenki más kritizál. Mindig. Worse than the asadu Az aszádunál is rosszabb, is the asad uttara. He's asad uttara. He's a very wicked person. nagyon gonosz. He sees bad things in everyone. Mindenkiben rosszat lát, He overlooks any good qualities. figyelmen kívül hagyja a jó tulajdonságaikat. Vishwanath gives an example. Vishwanath azt a példát adja, That this asaduttara is thinking, this sannyasi, ez a szanyászi he's just eating nice rice to fill his stomach. finom rizst eszik, hogy megtöltse a hasát. Really, he's a lusty person, he's very fallen. Valójában kélyes és elesett személy. What is it? There's a phrase that we see, Atmavan Manite Jagat. Prabhupada says this sometimes. Atmavan Manite Jagat. Whatever you see in yourself, you see in everybody else. Használja ezt Prabhupád, hogy amit magunkban látunk, azt vetítjük ki másokra, azt látjuk másokban. Really what he's saying, I'm very lusty and I like to eat nice food, so everybody else must be the same way, right? Vagyis azt mondja, hogy én kélyes vagyok, és én szeretem a finom rizst, úgyhogy biztos mások is ilyenek. He's the asaduttara. Ez az And then there's the asaduttam. He's a very especially wicked person. És aztán jön a különlegesen gonosz személy, aszád uttama. The asaduttam takes a small fault and he magnifies it. Fog egy kis hibát, és felnagyítja. Did you see when he took off his shoes, he used his right hand? Láttad, amikor levette a cipőjét, And he's a jobb supposed to be a kezét Brahman. használta, és brámanak úgy How can he mond. do that? Ezt hogy lehet csinálni? And Vishwanath gives an example, the asaduttam, Vishwanath Chakravarti az aszád uttamára ezt a példát that he adja, criticizes the sannyasis being a bogus rascal. hogy kritizál egy szanyászit, azt mondja róla, hogy bógusz és gazfickó. He's living in the house of that wealthy man. His real purpose is just to enjoy and take the money of that wealthy man. Ennek a gazdag embernek a házában él, de a valódi célja az csak az, hogy elvegye a vagyonát és élvezze az életet. Because Atmavan Manate Jagat, that's the way he thinks, so he thinks everybody else must think the same way. Ugyanaz, mint a korábbi, hogy úgy gondol, hogy ő így gondolkodna, és akkor azt gondolja, hogy mindenki más is ilyen. He's the Asad Uttam. Ez az aszád uttam. And then there's the crest jewel of wicked persons. És akkor jön a gonoszok égköve. The Atya Sad Uttam. He has 20/20 vision. Az Ati Szaduttam, akinek teljesen tiszta a látása. The Atya Sad Uttam sees faults in everybody. Mindenkiben hibát lát. And he says there's no good people, everybody's bad. És azt mondja, hogy nincs jó ember, mindenki rossz. And those people are the very worst.
És ezek a legrosszabbak. Does that answer your question, okay? Ez választad? That we have to be real. We have to distinguish things. Meg kell, hogy tehát hogy kell, hogy legyen megkülönböztető képességünk. We're Valódinak not kell completely lenni. equal. Nem vagyunk teljesen egyenlőek. If someone gives you a rotten mango, Ha valaki egy rohadt mangót, anyway, it's a mango. I'm equal to everything. I'll take it. hát mindegy, mangó, egyenlően nézek mindenre, úgyhogy megeszem ezt You is. become sick. De akkor beteg leszel. Or we think, anyway, he's a devotee, he's wearing kuntima. Okay, he's criticizing my guru, but he's a nice guy in his way. Hogyha gondoljuk, hogy hát kuntimalát visel bakta, hát jó, hogy kritizálja a gurumat, de hát mindegy, jó fickó. Sadhu sabadhan. Sadhu, be careful. Szádu, legyél óvatos. Stay away from that person. Tarts nagy távolságot ettől a Durteki személytől. dandavat. Offer obeisances from a distance. Nagy távolságból ajánl neki a hódolatodat. And that's why, I think personally, why God created wristwatches. Én azt gondolom személyesen, hogy Isten ezért teremtette a karórát. Someone comes and they say, did you hear about that Gorni Tai, that guy, man, he's so bad, this and that. Hallottál erről a fickóról, erről a Gorni Tájról, ő olyan rossz? Oh, you know, I've got an appointment, I got somewhere to go, please excuse me. Elnézést, találkoznom kell valakivel. Bocsánat, megyek, szaladok. That's like Pandit Haridas. Ez Pandit Haridas. He would never hear any criticism of any other Vaisnavas. Soha nem hallgatott meg semmilyen kritizálást bármilyen Vaisnaváról And is. that's how we create Vrindavan villages. És így teremtünk Vrindavan falvakat. Vrindavan village means there's no criticism. Vrindavan falu azt jelenti, hogy nincs ott kritizálás. Keshi's not welcome. Késit nem Keshi's engedik that be, nem person who fogadják comes in and szívesen. makes a big noise. Kési az a nagy ember, aki jön és nagyon nagy zajcsap. Bhaktivinoda Thakur, in Chaitanya Siksamrita, he describes Keshi. Bhaktivinoda Thakur a Chaitanya Siksamritában úgy írja le Késit. Amir Bodho Bhakta, Acharya Abhiman. That I'm a great devotee. I'm an Acharya. He has this Abhiman. Hogy az az abhimánja, az azonossága, hogy én nagy bakta, nagy ácsája vagyok. And it spoils everything in Vrindavan. És ez mindent elront All the Vrindavanában. Brijbasis who were having fun with Krishna, all of a sudden this big loud fellow shows up. Oh my God, who invited him? Az összes Brijbász nagyon jól érzi magát Krisnával, és akkor bejön ez a nagy szájú, nagy hangú fickó. He comes in and says, don't you see? I'm a great devotee. Huh? Nem látod, nagy bakta vagyok. They gave me a garland today. Adtak nekem virágfüzért. They asked me to give the class. Megkértek, hogy tartsak leckét. Bhaktivinoda Thakur has a song about me. Bhaktivinoda Thakur írt rólam egy dalt. Garita chare rohi lama moji nakorinu sadhu sangha bolo. Hare Krishna, Hare Krishna. Loye sadhu besha ani upadeshi ebodo mayara ranga. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Garita Achari, Rohi Lama Moji. It's the story of my life. Ez az életem története. You've heard of Sadachar, good behavior? Hallottatok a szadácsáról, a jó Mine is viselkedésről? Garita Achar. It's like a scary movie. De az én viselkedésem viszont Garita I'm ácsár, doing mint egy all bad horrorfilm. things. Minden rossz dolgot csinálok. Garita Achare Rohi Lama Moji Nakorinu Sadhu Sangha. And I never really did Sadhu Sangha. És valójában sohasem társultam szádukkal. I just asked Gauranitai Prabhu to come and take a picture of me taking prasadam with Shiva Ram Maharaj and Naranjan Maharaj, so everybody who knows that I was there. That's me. Csak megkértem Gauranitai Prabhut, hogy amikor Shiva Ram Maharajjal és Naranjan Maharajjal ebédelhetek valahogyan, akkor gyorsan fényképezzen le. This is a cheap show. Egy ilyen olcsó bemutató. But I didn't really do Sadhu Sangha. De valójában
nem But kaptam what am I szádu szangát. doing? Akkor mit csinálok? Loy sadhu vesha aniupadeshi evoro mayara ranga. Here I am, a new Brajadam that gave me a garland. Itt vagyok új Vrajadámban, szép szádu ruhában, adtak nekem I'm dressed up virágfüzért, like a felültem a sadhu. Vyasa-szánára. Aniupadesh, and I'm giving instructions to everybody. És úgy csinálok, mintha szent lennék, és mindenkinek utasítást Bhaktivinoda adok. says, Eboro mayara ranga. This is Maya's big joke. Ez Májá nagy vicce. Ezt írta rólam Bhaktivinoda. We should think like that. Így gondolkodjunk. Okay? And if somebody's burning with something they want to comment on or ask, we can do that. Otherwise, I think we should stop. Azt hiszem, ott itt fejezzük be, ha csak nem Burning. ég valaki. Ég. Jó. Hare Krishna. I wish I had real enthusiasm. Please bless me. My Guru Maharaj, he once told me, he said that if someone asks you to speak, you have no choice, you must. Megköszönte hogy a lelkesedését, és mondta a főjem, hogy bárcsak lenne valójában lelkesedésem. És utána hozzátette, hogy a Gurudevája egyszer azt mondta neki, hogy ha valaki megkér, hogy beszélj Krisna-tudat, akkor nincs választási lehetőséged, muszáj beszélned. He said, when you speak, you just repeat what you've heard from your guru and the previous acharyas. De azt is hozzátette, hogy amikor beszélsz, akkor csak ismételd meg, amit hallottál a guruttól és az előző ácsályáktól. And then he did something kind of mean. És aztán egy elég csúnya dolgot csinált. He jammed his finger really hard in my chest. Nagyon keményen belenyomta az ujját a He said, mellkasomba. don't think it belongs to you. Ne gondold, hogy hozzád tartozik ez. It's not so easy to do. És ez nem olyan könnyű But anyway, követni. we're doing this because we have some instruction from our Guru Maharaj. De azért csináljuk, mert kaptam egy ilyen utasítást a And we're lelki repeating what he tanítómesteremtől. spoke. És azt ismételjük, amit And tőle any hallottunk. inspiration or enthusiasm we might have, that also comes from him. És az inspiráció, a lelkesedés, ami van, az is tőle jön. So it really doesn't belong to me. Tényleg nem hozzám tartozik. Thank you, Prabhu. He's a Atya Mahatam. He sees good even when there's no good. Itt a példája az Ati Mahattamnak, aki még ott is lát jót, ahol nincs. Shri Prem Purushottam Sachinandana Gaurahari ki, Srila Prabhupada ki, Shri Radha Sham Sundar Ju ki, Gaur Premanandi, Vanchakalpadarubhischa, Kripa Sindhubhya Cha Patitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namaha, Ananda Koti Vaishnava Brinda ki Jai. Srila Prabhupada ki, Mahaprasad ki. I don't know if you're taking prasad.